mindjárt megyek bányászni bonifác, csak előbb meg akartam nézni, mi újság, de látom még mindig nagyon sokat brackets, vagy az békák mondják, de nem baj, akkor is ilyen nagyon hülye hangokat adsz ki. Mindegy, megyek bányászni. Erre. Szén. Ja, de nincs nálam csákány. Na, megyek gyorsan csákányért. Hát bonifác, ki ad arany most? Hát persze, hogy te megsimítlek. Remélem meggyógyulsz. Azt írja bonifácért. Ezt el kell olvasni. Üdv olvasó! Menj el az elásott kincshez. Elásott kincs? Mindegy. Ha azt akarod, hogy meggyógyuljon a báránykád. Bonifác. Tudják, hogy Bonifác a neve. Na jó van, akkor biztos, hogy nem lett, vagy hát biztos, hogy nem lett rossz ember. Ahhoz, hogy eljuss oda, menj ki az ajtódon, és egyenesen menj, amíg nem látsz egy X-et. X-et? De itt nincsen X, de azért megnézem. Ott állsz lefelé, és találsz egy járatot, onnan egyedül kell tovább menned. Ó, ez nagyon izgalmas. Megteszem érted, Bonifác. Ezt eldobom. Hozzak magammal egy ásót. És visszajövök nem sokára, Bonifác. Na. Mégis csak van itt elásott kincs, vagy hát lehet, hogy lesz elásott kincs, de X az van. Megyek. Júj! Hoppá, jaj! Pedig raktak létrát. Ezt elviszem. És a létrát is. Megvan a kincs! Megvan a kincs! Megvan a kincs. De hogy jussak ki? És már esteledik. A létre tényleg, biztos ezért adták. Jó, és még marad is egy, de ezt inkább elrejtem, nehogy más észrevegye. Jövök már, báránykám, nem kell így izélni. A kincsecskémmel. Báránykám, megjöttem! És nem is Bex, vagy mi tovább. Jehely! Azaz, végre... A fenébe.